Párhuzamos életrajzok. Első rész, éltem, és ebben más is belehalkul. József Attila. Nagyon fáj. Tudod? Még mindig nagyon fáj. Pedig hány éve is annak már? Fölkeltél az asztaltól, felvetted másoktól kopott kabátod, köszöntél Edusnak és a gyerekeknek. Zsebedben 3 utolsó levelet tetted, és megindultál a sáros, havas úton a Szárszói posta felé. Elindult akkor minden. Nemzet pusztulása, szerelmek halála, az ember halhatatlan magánya, de te már mentél, visszafoghatatlan. Nem mondom én, hogy is mondhatnám, hogy megérdemelte sorsot. De hogy várható volt, azt tudom, azt tudtam. Hisz még nem nagy az ember, és te törpék közt voltál halhatatlan. Csak hát kőbe, fejfokkal miért haraptál? Mindig siettél, bár el nem maradtál. Makacsul mondtad, élted, vélt igazad, és a töltött fegyver helyett, mint az ember szívének szegezhet, a vonatkerekeket vetted. Nagyon fáj, tudod? Pedig hány éve már annak? Bár születtél volna Indiában, hol éjjel a vadak zöld szeve cikkul a dzsungelen által, és nem ezen a Tiszatájon, hol vadak közt élted le életed. Bár ott ülhetnél még a csillámló sziklafalon, és kedves vacsorád melegét élveznéd, ami neked sohasem jutott. Olvastam én olykor, te benned bíztunk elejétől fogva, Uram, téged tartottunk hajtva. Elrészt ezt gondoltam, magamban bíztam elejétől fogva. Ha semmilyen nincs, nem is kerül sokba ez az embernek, semmiképp se többen, mint az állatnak, mely elhunyt örökre. Nem mintha nem hittem volna Istenben, jóságában, erejében, igazságosságában, dicsőségében. Csak hát 32 év nyomorúsága tanított meg inkább bízni magamban, mint benne. Hisz rajtam ő nem segített soha, akár mások sem. Hozzám ő nem szólt soha, akár mások sem. És nékem ő égő csipkefehérben meg nem jelent, se borban, se kenyérben, sem bármi más módon. Soha. Különbségtétesség ember és Isten között. Egyébként 1905-ben április 11-én születtem. Bizony. Azon a napon, mikor a Muhi síkos zajlott a tragikus ütközet Batu
és 4. Béla hadai köz, és amely napnyomán országos lett a pusztulás. Magam is. Országos voltam a pusztulásban. Nem sokkal utána egy ország feküdt vonatok útjában. Mert én végül oda feküdtem, a csihogó alá. Tudod, sokan kétségellik, sokan gondolnak és mondanak más. Aláestem, mondják. Tán részegen estem. Át kellett volna mennem a sineken, de közébük estem. Így mondják. Bizony. De nézzétek, ők csak elvágott testem. Lehet-e csillogó alá esni úgy, hogy a fej alatt metsződjék el egy volt ember, és 2 maga elé emelt karját is átvágják a kerekek? Jaj már! Ugyan? Hát hogy lehet? Még az sem lenne igazán igaz, hogy alávetettem magam a csihogónak. Ó, te! Nem vetődtem én. Szeriden megadom magam néked, Uram, ráfeküdtem a hűvösségre. Karjaimat letettem, mintha csak napozni akarnék, holott december volt. Szürke, sűrű december, homályos, naptalan. Mégis úgy feküdtem a végtelenbe futó simpárra, megadom, mint aki napozva pihenni készül. Szerettem napozni. Igen. Nagyon szerettem napra feküdni. Talán azért, mert a naptalan Ferencváros mélyén születtem a Gát utcában, egyemeletes kis ház földszinti szobakonyhájában, hová soha be nem sütött a nap. Utóbb megismertem. Egybe jól megismertem a külvárosi utcákat, tereket is. Ismertem én például a Mátyás tér 4-es számú házát. A Pászti rokonánál olyan jó felvágottat ettem mindig. Ő adott volna többet is, de szégyeltem volna már olyan nagyon sokat enni, amennyit szerettem volna. Mi van ezen szégyelni való? Más is szégyeli magát. Én másoktól tanultam szégyelni magamat. Óriás utcán mentem oda, mikor hordtam a tejet a Makaiéknak a Szigony utcán át. Olyan sokat bámészkodtam az utcán. Sietni kellett volna. De Isten, miért siettem?